a kapuba kell rúgni. Ügyesen? Igen, hát őre kell odafigyelni, csak apa nézd sem védje, meg a Másik oldalt. És. Úgy van. És. Úgy van. Ott kell még. Jó, szép, Nyugi, nyugi. És. Úgy van. És kapura. Úgy van, nem baj, jó volt. Visszalépünk, kihozza egy lép, másik kettő emberrel. Megy, egy megy. Itt a Patrik, itt a Patrik! És. Az az oldal, aki ír. Egy. Keményen passzolja, menjünk. Jó, az miénk, igen, megyünk föl, egy kéri, egy a kapu elé megy. Bence, kérem, ne, Bence, kapu elé, kapu elé. Védekezünk! Bence, nem erre támadunk. Te mész, Savi! Jövünk, kék van, csap. Kapu elé egyik. Gyere Bence, gyere még! És Patrik megvan, végig! Mennyivel előre, igen! Visszalé, úgy van, gyere Bence, megvan, és csel. Úgy is jó, és. Patrik ott van, ne Szélén vigyük el. ki! Donát üresen maradt az óra. Nem baj, semmi baj, emberre megyünk, gyerünk följebb, egy a kapu elébe. Úgy van, és legyen meg. És mehetünk, Dominik. Vegyük el, gyerünk. Ott a Donát, És. passzolj! És. Látom, nem csinálunk, látod? Passz, figyeljünk, hozd ki. Donát bal oldal, Úgy van, és Patrik megyünk a szélére, Dominik már mehetsz a így szélére. bizony. Elő, nincs kint alta, mehetünk, gyerünk! Jó volt, gyerünk vissza! Gergő! Ne szórakozzunk hátul! Patrik, gyere följebb! Ott a Donát! De miért ide passzolod? Igen! És! Gyere, Csabi, gyerünk! Itt a gyerek, egyedül le. Miért fog, Dominik? Jó, és! És vigyázz, Bence! Nem baj, emberre álljunk oda. Egy visszazár, egy az emberre megy. Gyerünk, fönn! Csabesz, ide jövök. Egy! Támad meg! Hárman mentek egyet. Menjél, támad meg, Dominik! Itt van a Donát! És! És tovább! Most meg ketten. Bence, futás! Bence, mozgás van! Csabi, ketten mentek egy ember. Donát és Patrik! Így elmentek, Amilyen ügyesen van nagyot hátul egy tudunk, ember. rúgjunk Hello, bele! figyeljünk Oké? már, hozd ki a Már labdát. 2-0 lehetne. Gyerünk, okosan! Donát és És a Patrik szélén cserélje indulok. Gyerünk, helyet! Dominik. És a Csabi. Bizony, Gyerünk, itt a és helyet keretbe. néznek! Donát a bal oldalon És van. Úgy van. Végre. És! Állj föl! Így van, csak célozz és tök jó lesz. Bence, egymást rúgjátok. Jó lesz. Donát, tessék rendesen védekezni, hátul ne fusson el Hopp mellett. ki. Dominik, gyeri már. Várt meg a játékos. Ott van, tessék. Patrik, figyelem. Úgy van, elviszem. És kapura. Úgy. Szia, gyönyörű! Beleért. Nem hagyod? Csináld tovább, csináld tovább. Csináld tovább. Szép! 1-0. Ügyes! Bence, gyere. Ügyes volt. Jöttek föl, kaját tedd le. Figyelünk oda. Menjél, Szabi, jó! Oké, jó, meg lesz! Menjél, Szabi! Úgy van, jó volt. Gyere, te maradj hátul, Patrik, gyere onnan. Bence, Donát, bal oldalon maradjon. Donát, bal Nem oldal, lehet a köszönöm. kapuba lenni. Egy menjen már és a szélét figyeld. gyere, erősen, Szabi! Gyere, Szabi! Menjél! Felé megy Szabi. Ti miért nem Szabi! figyeltek? Patrik és a Donát, miért nem figyeltek? Félfáj, Ébresztő hozd van. ki. Itt van a Hozd jobb ki széle, és Patrik. passzolj. Donát, bal oldal. Gyerünk, gyerünk. Figyelj oda! Kék! Maradjon! Patrik, maradjon! Szabi, jó vagy? Ott a Csabi! Beljebb! És Szabi! Rúg rá! Rúgjon! Megvárod. Bence! Szabesz, megvárod még ott össze. Úgy van, kék. Kék! Rendeződök! Eljön a normál! Kapu elé, Szab! Kapu elé! Kapu elé, oda! És! Gyere, Szabi! Jó! Move, Dominik! Rúgjad még egyszer! Jó volt, nem baj. Másik labda kellene. Szép volt!
Szaros mi? Patrik, gyere följebb. Még egy gól kell. Oké, ott a szélén ember, középen figyelünk. Csabi már egy középen, Szabi. Figyelj, figyelj. Add vissza, Csabi. Gyere ide gyorsan. Jesszusom. Fejezzük a cselezgetést és rúgjuk el a labdát. Gyerünk, passzold vissza. Nem akarom látni a Hát cselezgetést. vissza neki. Mit csináltok? Jó, Gergője a labda. Várjál! Jó, Gergője a labda. Föld, föld. Fókuszon, gyerünk. Szabi, följebb, följebb, labdás, Szabi. Labdás! Patrik, indulj el! Hát nem viszem el. Jó is az. Gól! Ha-ha-ha! 2-0. Dominik, Ügyes volt, Csabi. gyere. Indulj el, Patrik! Megy rá! Labdásra, ne pacsizzál, Annika. Nem engeded be, és viszed, Csabi! És rúg rá! Elveszik. Rúg rá! Tudok mit csinálni ezzel. Nem baj. Normálisan hogy nem cselezünk? Jó. Donát, gyere följebb. Indulj el. Előre felé. Mutasd meg, hogy Most rúgdod a neki, menjél Gergő. rá. És ott van a labda. Gyere kapóhoz, Szabi, ne menj rá ki! És, Menj ide, Anika! Még ez, kelj föl, ne hagyjad! és te. Tőle. És, És gyerünk, Szabi! jó volt, Ügyes. nem baj. Előbb rúgjuk el, Szabi, Szabi, előbb rúgjuk kapul. Donát, másik oldal. Menjünk Menjetek följebb. el. Menjél följebb. Nincsen baj. Följebb. Vedd el Szabi. Vedd el, Szabolcs! Kimba. Szabadrugásként, vagy bedobásként. Ha cselezel, elrúgják a lábat. Csabez, Hányszor mondjam ezt? Csabez, Figyelj már! labdára. Donát, te mit csinálsz? Nem jó. Figyelj oda! Gyere, gyere! Fehér. Patrik csinál. Övéké. Övéké, Szabolcs! Donát, kapu elé. Ember, Gyorsabban. fogjatok! Gyorsabban. Szabolcs! Itt van hátul! Adnak ő! Hátul többé! És most. Ilyen, Megvan. Csabi! Bazd meg. Csabi felé. Úgy van. Gyere, jó! Kék! Gyere följebb. Gyerünk már. Szabi, széle, Szabi, Dani. Itt a szélen. Donátot fogod. Ez az. Donát csinálja, Gergő kapu elé. Hát Gergő nem kapu arról elé. kell, átveszem mikrofon, legyünk embere, hosszú. Embere! Embere, Szabi. Köszönöm. Dani. Szabolcs! Itt van! És, gyerünk Szabi. Most gyere menjünk oda. Most megy Ott van. oda. Kifelé. Gyere, Szabi, gyere! Menj oda, Szabi. És, vegyük el. Lépj oda! Lépj oda, Csabi! Gyerünk, Csabi! Gyerünk! Rúg be, Szabi! Ez az! Ügyes! Ennyi. Szép volt. Figyeljetek oda, Dani. Figyelj, Szabi. Figyeljetek! Ember fog Gyere, gyere, gyere! És, Vigyázz. gyerünk Dani. Ne ijedjél meg. Igen. Te jössz, Csabi, nyugi. Mit tűnt? Itt a szélén, Danika, gyere szélre. Szélén, Dani. Gyere! Szabi, ott fogod Szabolcs, az Szabi! Itt a szélre. Úgy van, és. Ilyen is! És viszed! Ez az. Gyere, Csabi, nyugodtan! Ilyen! Kék. Ember fogni, Szabi, ők jönnek. Ember fogni. Kék van. Figyeljetek! Gyere hátra. Szabi! Az, igen, és. Támad meg! Tiéd az, Szabi, tiéd! Lépjél rá. Ó, Nem baj, fehér jön, semmi baj. Gyere. Ember, hello. Szabolcs! Ide, gyere! Szabolcs! Följebb. Szabi, fönt, vagy a Dani. Följebb. Patrik, kapu elé. Figyelj, Csabi, elment a hátad mögött! ne engedd! Ez az. És viszed! Szabi, és passz. Vidd el, Szabika. Ballal. Jó volt, nem baj. Oda kell passzolni elő. Donát, Jó baloldal. volt, Patriknak Szabi. itt kéne állnia, nem tudom miért vagyunk hátul. Figyeljetek! Figyelj, Csabi, figyelj! Most mehet. Gyerünk. És széle, Szabi, széle, bal kezem, széle. Ne menjen a hátad mögé. Jó! Lépj oda! Nyugi. Gergő, merre van? És. Ne, kapufál! Gyere, hozd el, ez az! Vigyed! És rúg rá! Küld rá! Ah, Baj, semmi baj. Végig! ne hagyd! Jó volt, jól csinálta. Patrik, Donát cseréljen, helyett igen. Szabi. Úgy jó, állj föl, maradjon. A Bence. Ügyes volt. Gyerünk, Csabi. Gyorsabban. Danika, gyere szélre! Széletre. Dani. Cselezzél, Csabi, ez az, vidd el! Nem baj. Donát, már is csinálj! Gyere vissza! Dani. Mögöttünk van, Csabi. Mögöttünk van. Tiéd! Gyere, Vince! Gyere, Csabi! És fogja! Ez az, ügyes, szép! Gyere vissza, Dani, félpálya, fordulok és emberre megyünk. Már mehet. Ember, fogjatok! Széle, megint a széle. Menj! Ruki! Mit csinálsz? Jó van, Vince! Srácok, egyik vigye el a labdát oldalra.
egymásra várunk. Donát Hozd baloldalon föl! Menj a szélre! Hozzad! Dani, Ne középre! Dani! megtámadó. Gyere ide, Dani! Föl! Terület! Szélre! Gyere, Dani! Gyere! Vigyázz rá! Vigyázz! Tovább! Menjél csak, menjél, Dani, jó? Úgy van! Gyerünk Vince! Vince, lépj oda! Jó volt, ugyan! Menj hátra! Dani! Dani! Fejére! Itt vannak! Ez hogy vegyele? Gyere, menj! Állj meg! Menjél, Dani! Állj meg most, Dani! Állj meg! Add Légy szíves, vissza! szabad rugge. Nem lehet így Te jössz, két színre álljunk le! Dani! Menjetek előre! Két célra! Danika, menjél! oda, nem hiszem el, hogy nem megyünk oda. Vince, menjél te is! Azaz! Vince, figyelj! Oké? Menj! És! Vezet! Így van! Szép! Úgy van, nem baj! Ügyes! Ügyes volt! Éledjél már föl! Jó! Gyerünk, Donát, induljunk el! Itt többen! Menj! Labdás! Jó! Menj! Úgy van! 4-0! Szép volt, Dani, ügyes! Na, Csap! Éledjél föl, gyerünk! Mindenki rúg egy. és, gyerünk! Talán menjünk. Kéz! Nem baj! Menjél! Semmi baj nincs! Menjél, Csinál! menjél, Dani! Jó! Nem baj, Vince, ügyes Csap! volt, Vince! Csap! Nem tudok oda Csabi. menni, de ti jöttök. Csap! Tessék, csináljad! Bejövök a vonalra. Rajtad van a nem teszem, sapka. csinálom. Talán gyere Persze, följebb. ügyes. Csabi, Csabi, Talán ide. Csabika! kabátot tedd fel, ügyes vagy. Kabátot tedd fel. Fáj, vedd fel a kabátot. Jó, Patrik fölmegy, Donát lejött. Gyere, Bence, gyertek hát! Jogi, azzal foglalkozz! Figyelj, Bence, hát! Hé, mögöttem van! Itt az Olán. Dani, ne egyre gyertek! Zolán, gyerünk! Ott a labda, megyek meg, érte. Vince, gyerünk, Dani! Dani! Gyerünk! Támad meg! Sok! Nem jó! Ez szép, 4-1. Bravo, Gergő! szép volt! 11 percet vártunk egy ilyen lövésre. Szép volt! Megbeszéltük az elején, nem cselezünk, elrúgjuk. Ügyes volt, Dani! Bence, ügyes! Azért cseréltelek. Három pontot. Vigyázz, Gyere, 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 gyere! Hát nem támad meg minden! Áron, futás, futás! Hé, gyerünk! Menjél oda! Jó! Ott van az! Figyelj, passzold be! Bence, figyelj, segítség! Jó! Bence, ember! Gyere, menjetek rá! Áron! Bence, kérem és kapura mehet. Gyerünk! Talán maradj ott, ahol vagy. És! Gyere, gyere! Belül marad. Menj, jó! És kapura, gyerünk, passzold el! Rúgd! Rúgd! Gyere, gyere, gyere! Gyere, Gyere, Vince, gyere! Kérlek, bátran! Kifelé! Bence, menjél, rúgd el! Jó! Vince, kifelé fordulok, hogy járásra hozom át, oda kifelé fordulok, és akkor nem, nincs helyzet. Vidd el, és Talán kapura. támad meg! Vidd el, vidd Talán! el! És így kapura, pap! Ez az! Jó volt! Jövök följebb, Zolán, Patrik, jövök följebb. Nem baj, Bence. Nem baj! Elmehettek inni meg egyebek. Majd igen, másodikra. Bence, figyelj, Egy támad, hello! Áron, figyeld itt a hátad mögött. Kapu felé! Kapu felé! Hé, gyere, Vince, gyere! Milyen? Jó. Két. Gyere vissza! Ha kim volt, állj meg, Zolán! Vince, te jössz. Te jössz. Előre. Oké. Mehet a Bence. Ment a Bence. Itt a Bence. Gyerünk, az. Ez az. Tudok és kapura mehet. Bravo, Gergő! 4-2. 4-2. Gyerünk már, Kifelé gyerünk! hozom Hozd be. meg! Kifelé. Passzold be! Jó! Menj át! Áron, gyere, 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 Áron! Bence, befelé. Gyere, Áron! Rúgdad! Jó. Bravo, Zolán, köszi! Már jövök onnan, Zolán! És jössz visszalépek, Bence, labdás! Lépj oda! Dominik. Lépj oda! Nehogy, ne tudja rúgni. Maradj ott, vagy Zolán, fordulj meg, légy szíves, Donát is fordulj. Bence, hozd ki! Már itt van Zolán, meg támadom! 2. Támad meg! Támad Hé! meg! Menj utána! Tovább! Egy! Úgy van, gyerünk! Mi van a puci? Még kabátot, mi nem vettek? Gyere, Vince, gyere! Jó, Gyere, meg volt! Menj, gyere! Gyerünk már, Vince, Olyan ébresztő! ügyes voltál te. Jó. Bence! Ez az! Bence! Gyere, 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 Áron! Gyerünk, Áron! Gyere, kapj ide, ne féljetek! Jó, kék. Egy helyre mentek. Előre. Egy maradjon itt valaki. Egy helyre, Áron. Ide rakj. Most a Bencének szélére. Menj oda, sráchoz, menj oda! Fordulj, fiúhoz, menj oda! Ez az. Kapura! Erősebben! Bravo, Geri! Azt mondom, hogy megint beállt a kapu. Nincs semmi baj, hát ügyesek voltatok. 4 gólt rúgtatok. Te rúgtál egyet a Bence.
Szabad rúgás! Szabad. Nem fázol? Labdás majd, labdás, Dani! Vagy Bence, kapu! Jó? Milyen? Jövünk. Nem sokat. Vincus! Játszunk még? Ügyes volt. Játszunk még? Még egy percet adjuk. Gyere Áron. Akkor nálad az imó. Mehet. Ide hozzám neked. Gyere! Nem éred el, nem éred el. Bence, tiéd! Szépen! Menj, Bence! Menj, Bence! Gyere, mert segíts a Bencének egyedül! Gyönyörű volt, nem baj, gyerünk, csináld! Ügyes! Gyerünk, hajt! Támad meg! Jó volt, bravo! Lépj oda a labdához, nyugodtan! Kapu elé, várod a labdát. Gyertek hátrébb egy kicsit! Ne ülj le, Csabi, ne ülj le. Hallod? Csabi, ne ülj le. Állj fel. Hideg a föld. Megtámadó! És viszed, Bence, gyerünk! Ez az, gyerünk! Jó, te vagy! Rendeződők! Passzod oda! Úgy van, és? Azaz, gyerünk, Laci, gyerünk! Jó volt, maradok fönn, gyerünk, Kiment. hagyj. Jó van. Nem kell mondani most semmit, ott a Bence és mehet, fordulok, gyerünk, vigyel! Bence, figyelj! Vigyel! Jó volt, kék! Bence! Kapu elé, üss föl! Laci bácsi, mikor megyek fel? És! Azaz, gyere, rúgd a kaputól! Úgy van, gyere Bence! Úgy van, jó! Donát csinálja! Gyere onnan, itt a helyen! Kapu elé! Gyerünk, Doni! Úgy van! És egyik Bence, labdás! Jó! Gyere, Bence! Elviheted! Gyere! Menj oda, Bence! Én is meg Lépj oda! Jön a kezdő megint. Csabi. Sajti bácsi, Meg a Szabi. én nagyon fotbaltam. Mikor megyek fel? Apa, én leszek most az első. Jó, nehogy kölcs, inkább nem menjél föl, Szabi. Tessék! Szabi, Gyere, Bence, hozzá! úgy érzed, kölcs, akkor nem menjél föl, inkább menjünk haza. Gyere, Bence! Jó? Jó, úgy van. Vigyázz! Pacsizzál ez alá, pacsizatok össze! Megyünk be majd, Pacsi. Jó? Még egy fél perc. Letelt az egy perc. Letelt, nyugi, hagyják meg. Ne hiszkúj. Apa, add majd az én magam. Fönt. Bence! Úgy, ott, és labdás! Vegyük el! Jó. Az jó. Jó volt. Jó. Csak lábra nem menjünk. Sietsz? Mész focizni? Lesz a baj. Jó volt, kék, megyünk följebb. Gyerünk már följebb, oda föl, gyerünk már! Nem érdekel? Hova mész? Boltba mész. Mit csinálsz? Rúgd előre! Bence, menjél! Szép! Belsővel benne. Még egyszer egy tudós Iván volt! Borzasztok! Onnan már csak belső. Gyerünk, támadod! Dominik, most Figyelj, már kevesebbet így van, teszünk. ezt csinálta egész végig, vegyük észre. Nem te jössz. Az a hármas kell. Zolán mögötted a kis fiú. Kapu elé! Donát, maradj itt! És vissza, Pat. Úgy van, bravo, Racos! Megyek vele! El fog sorvadni a jobb lábos. Jó! És játszál! Menjél! Semmi van! Onnan hogy tudtak letérünk? Mi? Nem volt helyzet. Fogd föl! Gyerünk, ezt nem fogjátok ugyanazt a kisfiút, a Donáttal. Támad meg! Úgy van. És viszed! Úgy van. Kell a gól! Bravo! Jó! Oké, fogjunk kezet.